Etés. Hogyan hagy alább az éhség? A legfontosabb, hogy teljesen határozottan mindenestől kövesd, amit elterveztél. Nehéz meghatározni, de a lényeg röviden. Ha éhes vagy, akkor eszel. Akkor hagyod abba, amikor már nem vagy éhes. Nem tudod, éhes vagy-e még? Gondolsz-e még kajára, miután befejezted az evést? Igen? Akkor egyél. Nem? Hát akkor igazából nem is kérdés a dolog, mert eszedbe se juthat, hogy most éhes vagy-e még. Ez történt velem a minap. Müzlit reggeliztem, és kb. Másfél tányánál azt mondtam, hogy oké. Most már nem is érdekel annyira a műzli. A maradékot még egy kis túróval, meg lekvárral megettem, de már úgy... Azon gondolkodtam, hogy ennék-e még, mert most megtehetem. Nem, mintha máskor nem tehetném meg, csak ott volt a lehetőség, értitek. Bármit megehettem volna, és nem kívántam. Jól laktam. Mégis szinte csalogattam ezt a mentális éhséget elő. De nem jött. Nem volt ott. Nem volt sehol. És nem voltam már éhes. Na, így történik ez. Most péntek van. Vasárnap például, múlt vasárnap, 3 tányér műzli se lett volna elég. Csak úgy mondom. És akkor nehéz volt elképzelni, hogy eljön ez a péntek, pedig csak pár nap telt el. Lehet, hogy egy is elég lesz majd valamikor. Ki tudja? Lehet, hogy én mindig csak 2-vel lakok majd jól. És akkor mi van? Másik példa. Most már nem kell 4 szelet vajaskenyér, elég csak 2. Az elején féltem. Attól, hogy sose fogok tudni megállni, hogy korlátoznom kell magam, hogy soha semmiből nem lesz elegem, hogy csak zabálni fogok és zabálni, és majd azt fogom mondani, hogy ennyit már nem lehet enni, mert rosszul leszek. És képzeljétek el, hogy szartam az egészre, erre a gondolatra, így elhesegettem, és nem korlátoztam magam akkor se, amikor felugrott ez a gondolat. Hogy úristen, mi lesz? Éhes vagyok még? Gondolok még az ételre? Igen, megeszem. És volt, amikor kicsit kényszerítenem kellett magam. De tudtam, hogy a kajára gondolok. Mert az agyam még teljesen át van programozva. Azt gondolja, hogy éhínség van, és minden létező kaját be kell vinni a szervezetembe. Így emlékezteti magát, hogy azért még lehetne enni. Hogy azért még van mit bepótolni. Mindjárt 1 hónapja, hogy csinálom ezt az egészet, és már most vannak olyan ételek, amiket elkezdtem megonni. Ilyen a Nutella, nem is kívánom már a csoki krémet. A műzliből is ugye kezd elegem lenni. Ott volt a munkahelyen is, elheszegethettem volna, de nem kívántam. Fagyiból is érdekes módon egyre kevesebbet teszem. Tegnap például csak 2 ilyen nagyobb kanála lettem, holott ugye mindig visszamentem ezelőtt. Én abban a hitben voltam, hogy ha az ember kevesebb édeset eszik, és utána eszik, akkor nagyon édesnek fogja érezni, tehát túlságosan is, és nem fogja kívánni, és most meg pont az ellenkezőt érzem, hogy elég sokat ettem, és most már elég. Furcsa. Nem beszélve arról, hogy már a mogyoróvajat se kívánom. Vehettem volna ma, de nem vettem. Már nem. Pedig szerintem a legfinomabb az a DMS. Egyelőre finomabbat még nem ettem. Talán 24 nap alatt 2 üveg fogyott el? Ilyen is van. Ja, meg van egy kicsi. Pizza, hamburger, sült krumpli. Nyugodtan lehet enni. Mert egy idő után már nem csak ezt fogod kívánni. Legalábbis az én szervezetem így működött. Lehet, hogy neked nagyon sokáig kell majd ugyanezeket az ételeket enned, és ezzel nincs is semmi baj. Mert ezt kívánod. Ezeket vontad meg magadtól. Én nagyon néha ettem sült krumplit, ettem pizzát, de ez ugyanúgy a jutalmazás része volt. Illetve utána ugye futással büntettem magam emiatt. Most már hiszem, hogy a testünk tudja, hogy mit akar. Mire van szüksége. Képzeljétek, meg gyümölcsöt is ettem, meg zöldséget is a napokban, és nagyon csodálkoztam. De hogyha ott van az alma, és ránézek, és vagy beleharapok, és nem kívánom, nem fogom megenni. Igen, ez is hozzátartozik. Hogy nem tudom, hogy kívánom-e. A lényeg, hogy nem tudom, hogyan hagy alá az éhség pontosan, és mikor. Nálam így, fokozatosan. Ott van a hit bennünk, hogy kitágul a gyomrunk, és akkor majd mindig többet és többet és többet akarunk majd enni, de nem, ez nem így van. Az sincs így, amit eddig hittem. Hogy összeszűkül a gyomor, persze, hogyha kevesebbet eszel, akkor nem töri magát. Sokat eszel, akkor azért működik rendesen, de amint a szervezeted érzi, hogy most már oké vagy,
most már nem fogod magad éheztetni, a gyomrod is valahogy egyszerűen csak normalizálódik, egyensúlyba kerülsz. Valami tudományos magyarázat is kéne ide, nem? Egyszerűen észreveszed, hogy mikor nem vagy már éhes, nem akarod megenni az egész pizzát, nem akarsz 3 sajtburgert tenni, nem akarsz nagy sült krumplit tenni, tésztát se nagyon, jól laktál. Szeretted attól még, hogy csak 2-ször ettél, imádod, meg minden, de nem halsz meg érte, mert bármikor megérdemled. Nem csak ekkor vagy akkor, nem csak ritkán, nem csak a csalónapokon. Hát ez is egy érdekes fogalom. A csalásnak nem nagyon szabadna bűnözésnek összekapcsolódnia az étkezéssel, hiszen ezek nem konkrét bűnök, ezért nem fogunk börtönbe kerülni, de annyira komolyan vesszük ezeket a szavakat, hogy úgy érezzük, rosszak vagyunk. De nem. Nem. Bármit tehetünk, akármikor, akármennyit, és lehet, hogy az elején sokat fogunk enni. De még a nutellát is meg lehet unni. Abban, hogy bemagyarázom magamnak, hogy valamit nem szeretek, abban profi voltam. Közben meg tudtam volna enni, de eltereltem a figyelmem valamivel. Valószínűleg valami kajás videóval. Most már tényleg jól lakok. Szóval addig egyél, amíg jól nem laksz. A többit a tested úgyis kiegyensúlyozza. Hogy azt tegyél, amit a tested akar, hogy egyél. Amit megkívánsz. Amit megmondtál magadtól korábban. Mert a tested tudja, hogy mire van szükséged igazán. Most ennyit szerettem volna mondani. Ezeket is csak tanulom még. De nektek is fontos ezt tudnotok, hogy megerősítsenek benneteket, mert olyan volt, mintha ezeket a pozitív gondolatokat egyszerűen ignorálta volna, még az internetem is. Mintha le lettek volna tiltva ezek az oldalak komolyan az interneten vagy az Instagramon, egyszerűen nem láttam ezeket. Annyira csak a saját megrögzött gondolataimra koncentráltam. Végre kiszabadultam. Sziasztok!